Marka Roland, szeretettel köszöntelek az első meccsed alkalmában, amit itt az Újpest Liga kupán játszottál. Rúgtál egy gólt is. Nekem nagyon tetszett a játékom. Te hogy érezted magad a pályán? Hát én is nagyon örülök, hogy sikerült egy gólt lőnem, azért bosszús vagyok, hogy egy kapufát rúgtam csak. Szerettem volna, hogyha az is bemegy, de végül is így valamilyen téren azért örülök is, mert ugye sikerült bepótolnom egy góllal. Nem mondom azt, hogy nagyon jól ment a játék, főleg az első fél időben nem. A másodikban már úgy, ahogy jobban ment, tehát még meg kell szoknom a társakat, őnek is meg kell szokniuk engem, és szerintem ez egyre jobb lesz, és én ebben reménykedem. Rohigám, hol érzed magad jobban ott a szélén, vagy egy kicsit bejebb húzódva? Igazából a szélén is jól érzem magam, csak én kint mindig bal oldalon játszottam, és nem igazán játszottam a jobb oldalon. Most ugye az edző oda tett jobb oldalra, és hát ugye nem nagyon szoktam ott játszani, és meg kellett azért szoknom. Hát szerintem nem is ment valami jól, amíg ott játszottam. Belül jobban szeretek játszani, megmondom az őszintén, ezt a visszavont csatárt, amikor úgy szabadabban lehet mozogni. Milyen volt a hangulat? Megmondom az őszintén, hogy jól éreztem magam így. Ugye 2 hete játszottam az első bajnoki, mert akkor mutatkoztam be, ott nem igazán ment úgy a játék, hogy szerettem volna. Ma már azért úgy jobban éreztem magam, főleg amikor gólt lőttem, annak nagyon, nagyon örültem. És megkönnyebbültem, hát remélem tényleg, hogy ennél már csak jobb lesz. Én úgy érzem, hogy így másiknak nem volt rossz. Nem volt rossz, nagyon jó volt. Várjuk a góljaid az Nagyon első szépen csapatban is. köszönöm, és Én remélem, köszönöm hogy nagyon szépen a hozzá riportot. tudok tenni a csapat sikeréhez. Köszönjük, Roland. Én köszönöm.